Sziasztok, Zámbó Marce vagyok, fölírtam, el ne felejtsen. Az Andrews Kft. Munkatársa. Az Andrewsról talán annyit érdemes tudni, hogy az FSF alapítványt mi segítettük világra, és azóta is támogatjuk. Például a mostani rendezvénynek is mi vagyunk az aranyfokozatú támogatói. Én alapvetően hálózatbiztonsággal, rendszerbiztonsággal foglalkozó, meg egyéb más dolgokkal foglalkozó ember vagyok az Andrewsnál. A mai előadásom az a konténerekről, illetve azoknak a biztonsági kérdéseiről, hiányosságairól, lehetséges megoldásairól fog szólni. Úgy tudom, hogy azért ma már szó volt a virtualizációról, ha máshonnan nem a kollégánktól, Mátó Pétertől, akit sokan atya néven ismertek. Ugye a DevOps egyik, meg egyébként az IT-nak sok területén használt megoldása manapság a virtualizáció. Erről egy picit beszéljünk, hogy mi is az a virtualizáció, mire jó, milyen fajtái vannak. Alapvetően a virtualizáció bármilyen fajtájáról is beszélünk, az egyik legfontosabb ok, amiért virtualizálunk, hogy egy fizikai hardveren több virtuális gépet futtassunk. Ennek lehetnek különböző okai, lehet az, hogy erőforrás kihasználásban így hatékonyabb. Ugye a klasszikus érv, amikor az ember a virtualizáció mellett dönt, van 80 darab szerveren, mindegyiken van valami funkció, minden szerveren kb. 15-20%-ban terheli azt az erőforrást, amit alátettünk vasban, de az áramfelvétele, a garanciája egyéb dolgai miatt nem éri meg ennyi vason tartani. Ezeket összevonjuk egy rendszerre, sűrítjük a rendszerünket, jobb erőforrás kihasználtságot érünk el vele. De igazából a DevOps-nál is, meg más területeken is, amiért nagyon szeretjük a virtualizációt, mert borzasztó rugalmas környezetet biztosít számunkra. A virtuális gépeinket tudjuk szaporítani klónozással, egymásból klónozzuk őket, nagyon gyorsan létre tudunk hozni egy új példányt, ki tudunk benne valami veszélyeset próbálni, ha nem tetszik, eldobjuk, vagy a régi állapotot visszaállítjuk. Mindez a fizikai környezetben jóval macerásabb. Tehát a másik nagyon fontos terület az a rugalmasság volt. Nézzük a virtualizáció fajtáit. Hogyha nagyon belemennénk, akkor még találnánk több fajtát is, de most elégedjünk meg ezzel a hárommal. Van a hypervisor alapú, amikor dedikáltan, vagy hypervisor alapú, amikor egy dedikált rétegünk van, ami semmi mással nem foglalkozik, csak a virtualizációval. Általában mondjuk a VMware-t szokták ki, a VMware-nek az SXI-e az egy ilyen, vagy vSphere környezet az egy ilyen virtualizáció. Aztán vannak az operációs rendszer alapú virtualizációk, például ilyenek a konténerek, amikor az operációs rendszeren belül valósítjuk meg a virtualizációt, és vannak az alkalmazás alapú virtualizációk, például az Apache-nak a virtuál hostja az egy virtualizáció, mert többféle virtuális szervert szolgál ki. Mi most az operációs rendszer alapú konténer virtualizációval fogunk foglalkozni, azon belül is a Linux-szal, főleg az LXC-vel és az ő hozzá kapcsolódó dolgokkal. Nézzünk egy ilyen nagy-nagy áttekintő ábrát, hányféle konténer alapú virtualizáció van. Jó sok, már Linuxon is többféle van, de nagyjából azért látszik, hogy minden platformot ez megfertőzött, van FreeBSD-s, Linuxos, Windowsos. Mindenki rákapott az ízére. Egy érdekesség, hogy a Microsoftnak az egyik blog oldalán megjelent, hogy a 2016-os, nem tudom melyik virtualizációs szerverükbe, nem vagyok teljesen képbe a termékneveket illetően, ott meg fog jelenni a Docker támogatás, és lehet dockerezni majd Windowson is. Tehát ők is rákaptak erre, hogy becsomagoljuk az alkalmazásainkat kis környezetbe, a külső függéseket ezzel megszüntetjük, ezeket jól lehet deployolni, mozgatni egyik rendszerről a másikra, és így tovább. Annyit érdemes egyébként tudni, hogy amikor ezt az előadást én egyszerűen megtartottam a HVSV keretein belül, ilyen HVSV meetupkor, akkor előttem vagy utánam egy Microsoftos kolléga adott elő, és amikor ezt megláttak, így lesütötte a szemét, és mondta, kérdeztem, hogy mi van. Azt mondta, hogy ez annyira pletyka szintű még, hogy lehet, hogy nem is lesz ilyen, csak kiblogolták, és így mérik, hogy rákap-e a közönség, szeretik-e a gondolatot. De szerintem rá fog kapni, mert viszik, mint a cukrot. Nézzünk egy kis magyarázatot arra, hogy ezek a virtualizációs típusok miben térnek el egymástól, vagy miben hasonlítanak egymásra. Hát ugye az alap, amikor van egy normál működésünk, egy fizikai környezetünk, van egy hardverünk, a hardverünkön fut egy kernel, és a kerneleink fölött futnak a processzek.
Belerajzoltam ilyen pici kis dobozkákat, ezt azért tettem, majd a későbbiek során talán jobban értjük. Ma már a Linuxban, mindjárt egy későbbi szlájdon megmagyarázom, mik azok a névterek, vagy namespace-ek. Ma már a Linuxban akkor is ilyen namespace-ekben futnak az alkalmazásaink, hogyha nem dedikálunk külön egyet, mert van egy initial namespace, tehát már kapásból a rendszerünk, amikor fut, a kezdeti namespace, vagy hát a kezdeti állapot, az egy ilyen névtér. És ebben futnak az alkalmazások. Mi ebben a közös, ugyanazt a hardvert látják, ugyanaz a kernel van alattuk, ugyanaz a hálózati réteg van alattuk, és a processzek a hagyományos Unix jogosultságkezelésnek megfelelően valamennyit látnak egymásból. Működnek a belső jogosultság elválasztások. Nézzünk egy vastag virtualizációt, VMware, KVM, VirtualBox és így tovább. Hogy néz ki ehhez képest? Ugye bejön az esetünkben egy olyan, hogy a processzek helyén megjelennek VM processzek. Ezek ugyanolyan processzek, mint az előző ábrán a processzek, csak ők már virtuális gépek. Virtuális gépként futnak. Ők létrehoznak egy virtuális hardware réteget, és a bennük futó vendégkernelt, vagy guest kernelt futtatják. Mi ilyenkor a különbség az előző állapothoz képest? Az, hogy a virtuális gépben futó processzek szinte semmit nem tudnak az alattuk futó host OS-ről. Tehát host OS-nek nevezzük az én gépemet, guest OS-nek nevezzük azt, hogy egy virtual boxban fut egy Windows. A virtual boxban futó Windows az én gépemről alig tud valamit, mert egy teljes hardware környezetet emulál a számára a virtualizációs megoldás. Mindjárt látjuk majd, hogy hogyan működik ez konténereknél, és akkor össze lehet hasonlítgatni. Még rátettem egy ilyen kis nagyítót, ha nem tudnátok elolvasni, de a fölülre az van írva, hogy process. Jó, nézzük meg, hogy néz ki ez a konténer alapú virtualizációnál. A konténer alapú virtualizációnál az egyes processzek, ugye a hagyományos processzek képest a NAT, IPC és USR nevű dolgok már példányosítva lettek, külön névterei vannak ezeknek a dolgoknak. Mindjárt elmondom, hogy mik ezek a kis kockák, és mik vannak beleírva. Ez azt jelenti, hogy ugyanazon a hardveren, ugyanazon az operációs rendszeren, de már az operációs rendszer egyes részeiben példányosítva jelennek meg az alrendszerek. A processzek ezeket az alrendszereket akár különállónak, vagy hierarchikusan egymásba ágyazottnak is láthatják, de erről is beszélek később, tehát aki most már úgy érzi, hogy összeakad a szeme, az nyugodjon meg, a később egy picit jobban kifejtem. Tehát ez a fő három típus, van a normál működés, amit először láthatok, van a vastag virtualizáció, és hívjuk vékony virtualizációnak a konténer alapú működést. Erre majd később mondok egy jó hasonlatot, hogy mennyire vékony. Az biztos mindenkinek tetszeni fog. Jó, hasonlítsuk össze gyorsan a vastag és a vékony virtualizáció tulajdonságait. A vastag virtualizációhoz, ugye amit láttunk, bal oldalt volt, nekem bal oldalt, nektek akkor jobb. Ott kell emulálunk nagyon sok mindent, és ehhez az emulációhoz, például a virtuális hardwarehez, meg a megfelelő, ennek megfelelő teljesítményéhez speciális hardware támogatás kell. Én meg nem mondom fejből, milyen maszk kell a CPU-n legyen, hogy tudja ezt. Ha nem tudja, akkor kiírja a VMware, a VirtualBox, meg a KVM is, hogy bocs, ez a CPU nem fogja tudni. Ilyenkor se veszhet fejszenyele az egész még. Akkor is tudnak működni ezek a virtualizációk, csak jóval lassabban, mert akkor gyakorlatilag emulálnak, emulálnak szoftveresen, CPU számítással megoldanak bizonyos dolgokat. Aki próbálkozott már QEMU-val, meg KVM-mel így összehasonlítani, hogy milyen az, amikor virtualizáció, tehát hardveres támogatást használunk, vagy hardveres támogatást nélkül csináljuk, akkor az láthatja, hogy olyan jó 10-20-szoros különbség van a sebességben. Tehát azt azért már észreveszi az ember. A felhasználó élmény már nem olyan, mint korábban. Ezzel szemben a konténerek esetében nincsen speciális igény, mert mindenen, amin elfut az alapoperációs rendszerünk, azon tudunk konténereket is használni. Tehát ha van egy szappantartó méretű ARM routerünk otthon, amiben van annyira, hogy el tudjon futni két processz egymás mellett, akkor annál meg tudjuk csinálni, hogy konténer alapú virtualizációval külön hálózatot hozunk létre a két processzünknek, és remek dolgokat lehet vele csinálni. Nagyon fontos különbség, ami a biztonság szempontjából majd egy döntő tulajdonság lesz, hogy a vastag virtualizáció esetében a virtuális gép, tehát ugye beszéljünk megint arról, hogy van az én laptopom, és azon fut egy VirtualBox.
a laptopomon futó alaprendszer szempontjából a GuestOp rendszerem az csak egy process, egy szál, tehát nem látunk benne, hogy mik futnak, fut benne a Notepad, vagy a nem tudom én, hogyha mondjuk Linuxon emulálok Linuxot, akkor még azokat a processzeket se láthatom. A konténerek esetében az alaprendszerem, a laptop, az látja a konténerben futó processzeket úgy, mint processzek. Tehát mint egy leágazás, egy szabprocessze a virtualizációs megoldásnak megjelennek a processzek. Ez egy csomó biztonsági kérdést fölvet, hogy jó dolog-e az, hogy látja a külső rendszer az összes processzét. Aztán nagy különbség ugye ebből a szempontból, hogy a host és a guest, a laptopom és a VirtualBox-ban futó rendszerem két teljesen független kernelt futtathat. Mi a kernel? Az operációs rendszer legalja, az alapja, az indítja el a gépet, az teszi lehetővé a programok számára a futást. A vastag virtualizációval meg tudjuk azt csinálni, hogy egy másik operációs rendszert futtatunk a rendszerünkön, tehát például VirtualBox-ba futtatunk egy XP-t. A vékony virtualizációval nem tudunk ilyet csinálni, ott a virtuális megoldásunk alatt pontosan ugyanaz a kernel fut, ő végzi el az összes olyan futtatáshoz szükséges tulajdonságot vagy feladatot, ami vagy a processzek működéséhez szükséges. Tehát az egyik legnagyobb gyengesége ebből a szempontból pontosan ez a konténer alapú virtualizációnak, hogy a kernel közös. A külső és a belső rendszer ugyanazt az alapoperációs rendszert használja. A hypervisorokat költségesebb futtatni, viszont a felépítésükből eredően biztonságosabbak. A hostop rendszer, az alaprendszer és a virtuális gépben futó processzek között sokkal több réteg van, és sokkal több rétegen kell áttörnie a támadónak ahhoz, hogy elérje a hostop rendszert, tehát az alaprendszert, a futtatórendszert, míg a konténerek esetében ez a határ, ez van, ahol vékony, van, ahol van, meg van, ahol nincs. Jó, nagyjából röviden összefoglaltuk azt, hogy mi a különbség, milyen virtualizációs típusok vannak, és mi a fő különbség ezek között. Nézzük egy kicsit azt, hogy a Linux virtualizációs megoldása az mire épül és hogy is működik. Én alapvetően az LXC-t elemeztem, vagy elemzem ebben az előadásomban, de majd látni fogjátok, hogy számos más megoldás is van, de nagyjából mind ugyanarra épít, ugyanarra a tulajdonságokra épít. A konténereknek az alapja azok a namespace-ek, névterek. Mit jelent a névtér? Azt jelenti, hogy az operációs rendszer egy-egy tulajdonságát, hogyha visszamegyünk ide, akkor itt ezek a kockák, azok az egyes tulajdonságok, tehát a networking, az interprocess kommunikáció, a user namespace és így tovább, ezekből csinál példányokat, és ezek a példányok elkülönítik a bennük futtatott processzeket valahogy egymástól, tehát megvalósítanak egy szeparációt, ami a virtualizációhoz szükséges. Nézzük ezeket gyorsan, hogy mik ezek a namespace-ek. Van a C3-út, meg a pivot-út, erről én, amióta előadásokat tartok szakmai témában, minden előadásomban beszéltem már C3-útról, 2001 óta folyamatosan erről beszélek, úgyhogy akit ez érdekel, rákeres a nevemről meg, hogy C3-út, rengeteg, nem biztos, hogy jó, de sok anyagot fog találni róla. Ennek a lényege az, hogy egy file rendszeren belül azt csinálja a C3-út hívás, hogy egy könyvtárra és az alkönyvtáraira szorítja le az adott processznek az állományrendszerhez való hozzáférését. Tehát van egy processzünk, aki mindent lát, a gyökértől kezdve az LTC-t, a libet, a VAR-t. Becéhárútolom őt a VAR-ba, akkor onnantól kezdve számára az LTC meg a többiek elvesztek, és a VAR lesz a gyökér. Jó? A mount namespace az nagyon hasonló ehhez, ebben nem mennék bele, mert igazából én se értem, tehát mindenkinek ajánlom, olvass el a mount parancsot, és ott nézze meg, hogy mit írnak erről. Bámulatos dolgokat lehet vele csinálni, én nagyjából a 10%-át sem használom annak, amit ez tud. Elsősorban korábban a rendszerek indítása során, meg ilyen rendszerköltöztetés, trükkös költöztetés során lehet használni. A mi szempontunkból ez most kevésbé érdekes. A következő névtér, az az UTS névtér, az a host név névtér. Az egyes processzeinknek be tudjuk állítani, hogy más host nevet lássanak. Tehát a Linux alapú konténer, az úgy néz ki az LXC konténer, hogy ezekből a namespace-ekből beállítja az adott processznek, hogy
más legyen a host neved, mint a futtató host neve, más legyen a hálózati stacked, más legyen a routingod, és így tovább tűzfal szabályaid, más legyen, ez a network namespace. Más legyen az interprocess kommunikáció, tehát ilyen megosztott memória, shared segment, hogy van, mindegy. Tehát a megosztott memória szegmensek, meg a memórián keresztüli kommunikációra, és külön névteret hoz létre, és így jön létre a virtualizációnk. Az így futó processzek, akik egy névtérben futnak, vagy egy névterekben futnak, mert egy virtualizált processhez ilyen névterek tartoznak, és attól lesz ő egy virtualizálthoz. Tudom, ezt most már úgy megkavartam, hogy ember legyen a talpán, aki érti. De ezt csak azért mondom, hogy nem olyan egyszerű. Tehát a Linuxon a konténerek működés az nem úgy van, hogy do konténer, és akkor lett egy különálló virtuális namespace-em, hanem körülbelül 16-32 féleképpen állíthatok elő konténernek hívott valamit, még az LXC-n belül is, mert nem feltétlenül kell használnom. Ha nem használom a network namespace, csak az összes többit, akkor az összes többi tulajdonságában az a process majd el fog térni a hoston futó processnek a tulajdonságaitól, kivéve az, hogy a network namespace-ük közös. De tudom úgy is csinálni, hogy semmi más nem változtatok meg, csak a network namespace-t, akkor az lesz, hogy a process mindent ugyanúgy lát, a futó processzeket, a file rendszereket, minden, csak a hálózati szegmense lesz más. Mutatok egy rövid példát, mielőtt még tovább mennék, meglátjuk, mennyire csapjuk szét ezzel az előadást. Van egy Unshare nevű alkalmazás. Ez egy teljesen standard alkalmazás, nem kell vele semmit csinálni, csak használni. Hogyha kiadom az IP-A parancsot, akkor itt látni fogjátok, hogy nekem, mint karácsonyfán az izzók, annyiféle hálózati interfészem van, hál' Istennek, hogy ennyiféle virtualizációs megoldást használok. Most elindítom az Unshare-rel mondjuk a bash nevű parancsot. Tök jó, elindult. Most kiadom megint az IPA parancsot. Bocsánat, azt mondja, hogy valamit nem jól csináltam. Az Unshare-nek nem adtam meg a paramétert, hogy csináljon külön hálózati névteret a -n-nel. Hopp, csak egy loopback-en van. Mindent ugyanúgy látok a rendszeren, tehát ott futnak a processzek, nem tudom, én meg tudom nézni, hogy milyen meghajtóim vannak, és így tovább. De a hálózati beállításaim között már csak egy darab loopback van, ami ráadásul föl sincs konfigurálva. Ez egy nagyon pici konténer. Ez egy olyan konténer, ami csak a network namespace-t állítja be, inicializálja, nincs külső kapcsolata. Mire lehet egy ilyet használni? Mondjuk így futtatod a LibreOffice-t, és nem tud kik csatlakozni a netre, mert mondjuk ha bekap egy makróvírust, amit egyébként LibreOffice-on is be lehet kapni, az letöltene valamit, nem, ő nem fog letölteni semmit, mert egy olyan izolált térben fut, aminek csak a network része az le lett választva a host-op rendszertől. Jó, most térjünk vissza ide. Nagyon izgi és nagyon csúnya bugokat tartalmazó dolog a user namespace. Ezt úgy képzeljétek el, hogy a konténerünk, az a processzünk, aki fut egy belső, tehát fut a konténereiben, ő saját magán belül egy, ugye erről volt szó, hogy a processzek, amik a konténerbe futnak, azok ugyanúgy processzeknek tűnnek a hostop rendszer számára is. Tehát a laptopomon futó alap Ubuntu-n, hogyha virtualizálva futtatok egy Gentoo-t, és a Gentoo-ba fut egy bash, akkor az a bash az ugyanúgy megjelenik az Ubuntu-nak a PS listájában. Azért, hogy a userek ne akadjanak össze, a konténeren kívül és konténeren belüli userek, user ID-k, ezért van egy ilyen namespace, amivel le tudjuk választani egy saját namespace-t, egy ilyen UID mappinget vagy GID mappinget tudunk használni, és egy független névteret tudunk létrehozni. Majd erről visszatérek, hogy milyen bugok voltak, de ennek az a lényeg, hogy tudunk egy olyan rendszert csinálni, hogyha normál felhasználóként futtatunk egy konténert, ugye elindítjuk a saját Ubuntu-s rendszerünkön a konténert normál felhasználóként, elindul a konténer, de abban látszólag rootként fut mondjuk az init, a syslog, a cron és a többiek. A konténeren belül ők valóban rootok, a külső rendszeren meg nem rootok. Ezt valósítja meg a user namespace. Nagyon fontos ilyen szempontból még a PID namespace, amit nem érdemes összekeverni a proc namespace-szel. Sokszor azt gondolják az emberek, hogy hát a proc file rendszer az virtualizálva van. Nem, a proc file rendszernek a PID része van virtualizálva. Ez mit jelent? Hogyha egy proc file rendszert, vagy én is félreveszek, a PID namespace-t használjuk, akkor a konténerünkön belül a process hiheti azt magáról, hogy mondjuk ő az egyes PID. Miért fontos az egyes PID? Ki tudja?
Andrewsosok is föltehetik a kezüket. Az egyes PID az azért fontos, mert a legtöbb rendszerindító, a SystemD, az init és a társai csak akkor hajlandóak elindulni, ha övék az egyes PID. Az egyes PID a legfontosabb, ő az első processz, aki elindul a kernel betöltése után, és az init, összes init megoldásnak az a feladata, hogy ők indítják a többi programot. Például, hogy a namespace-ben tudni fusson init és egyéb dolgok, ahhoz kell ez a virtualizáció. Meg ahhoz is, hogy kommunikálnak egymással a processzek, vagy hogy nézik meg az egyik lehetőség, ahogy megnézik, hogy fut-e egy adott program, pideket, szignálokon keresztül pideket küldünk, vagy pideknek szignálokat küldünk. Biztos adtatok már ki Linuxon olyan parancsot, hogy kill, minusz 9, egy pid. Küldtetek annak a processznek egy szignált, hogy hajj meg. Ez a virtualizáció többek között arra is való, a PID virtualizáció, hogy a konténeren belül futó processzek nem látják a konténeren kívül futó processzek PID-jeit. Ők magukban azt hiszik, hogy mi indultunk az egyessel. Az valójában kint a 32023-as PID, de ő azt hiszi belül, hogy az egyes. Tehát bentről kifele nem lehet lőni, kintről befele lehet. Tehát a hostop rendszerről egy konténerben futó PID-et nagyon szépen ki lehet lőni. A network namespace az meg nagyon röviden egy teljes hálózati stack. Routinggal, tűzfal szabályokkal, ARP táblával, interfészekkel, amit csak akarunk. Egyébként a legjobban kidolgozott az ez. És ebben volt talán a legkevesebb hiba. A legtöbb hiba meg a user namespace-ben volt. Mire épül? Ugye névterek. Ezzel virtualizáljuk az op rendszerünk egyes részeit, hogy azt higgyék a bennük futó processzek, hogy máshol futnak, más környezetben. A C-gruppok, azok pedig kontrollcsoportok. A kontrollcsoport szerintem valami alternatív együttesnek volt a neve, nem? Volt ilyen, hogy kontrollcsoport. Jól emlékszem. A kontrollcsoportok arra valók, hogy ők nem tudnak semmit a konténerekről. Ők arról tudnak, hogy Linuxon processzeknek be lehet állítani erőforrás hozzáféréseket. Milyen típusú erőforrás? CPU-ból lehet olyat, hogy CPU set, meg CPU, meg CPU akt. A CPU set az meg tudja mondani, hogy ennek a konténernek odaadom az egyes CPU-mat. A CPU, ez volt a CPU, bocsánat, a CPU set, vagy lehet, hogy keverem, de mindegy. Valamelyik az egyik, az azt csinálja, hogy oda lehet adni darabra a CPU-kat. Ebbe a gépbe van 8 darab kóra, virtualizáció, vagy ilyen hyper, nem tudom, threading miatt. Meg tudom azt mondani, hogy a 8-ból 2-t adok az egyik konténernek, a másiknak meg egyet. Nem egy túl finom szabályozás, de már nem tudják megenni a teljes rendszert. Van egy olyan szabályozása a CPU, ahol meg tudom mondani, hogy órajelben arányosan mennyit adok neki. Tehát, hogy nem egy egész CPU-t adok, hanem megmondom, hogy valamilyen időszeleten belül kell maradnia. A freezer az egy nagyon érdekes funkció, de arról szerintem nem lesz időm beszélni. Ha a végén lesz időm, akkor mondjátok azt majd, hogy a freeze-unfreeze-ről beszéljek, ha érdekel titeket. A memória, a blokkió és a device, az meg értelemszerűen meg lehet mondani, hogy rendszermemóriát és swappet, lapozó területet mennyit használhat egy processz, és mivel a konténer az egy processz, vagy a konténerben futó dolgok processzek, ezért ő rájuk is ezt meg lehet mondani. Tehát meg tudom azt csinálni, hogy azt mondom, hogy ez a konténer maximum 512 mega memóriát tehet, de többet nem. És meg tudom mondani, hogyha eléri ezt a határt, és van swap, lapozó terület a rendszerbe, akkor is elkezdi kifuttatni az alkalmazás által használt plusz memóriát swap-re, hogyha egyébként van még szabad memóriám. Akinek már volt olyan probléma, hogy swap-elt a gépe, az tudja, hogy ez mit jelent. Tehát, hogy az a processz, aki a swap-hez kell, hogy hozzáférjen, tehát a körülbelül nulla sebességű memória helyett a nagyon lassú diszkről olvas memória műveleteket, vagy memóriában levő adatokat, az olyan, mint a nem tudom én mézben úszás, vagy nem próbáltam sose, de valahogy így képzelem, hogy az nagyon nehéz lehet. A namespace-ek elkülönítik az alaprendszertől a processzeket, a resource groupok vagy a C-groupok pedig bekorlátozzák őket, hogy mikhez férhetnek hozzá. Nagyon fontos a device típusú hozzáférés. A blokkióval egyébként olyat lehet csinálni, hogy meg lehet mondani, hogy a HDA nevű device-ról mondjuk maximum 4K perszekkel lehet olvasni, és 2K perszekkel lehet írni egy adott konténernek. Ha erőforrásért versenyeznek a konténereid, és mondjuk van olyan, amelyeket nem akarsz előnyben részesíteni, van akit meg igen, akkor ezzel meg lehet azt csinálni, hogy a diszkhez való hozzáférés sebességét tudod konténerenként, vagy adott esetben arra van szükség sima processzenként is szabályozni.
Így el tud érni azt, hogy az, aki agyon akarná vágni a diszket, az lassú lesz, de a többieknek nem lesz lassú, mert a kernel egyszerűen nem ad több diszk időt, vagy diszk sávszélességet annak a processznek. A device-ok esetében megint érdemes visszamenni az elejére, egy kicsit a szlájdoknak. A hardware közös. Tehát a konténereinkben ugyanazokat a hardware elemeket, meg ugyanazokat a device-okat látjuk, amit kint. Hogyha nem szabályozzuk a C-grupok segítségével, hogy milyen device-okhoz férhet hozzá egy konténer, akkor nagyon könnyen kitörünk a konténerből. Mert mit csinálok? Felmontolom egyszerűen a külső diszket a konténeren belül, mint egy partíciót, és már úgymond még nem törtem ki, de már hozzáfértem ahhoz, amihez akartam a kinti rendszeren. Megírok egy cron tabot, belerakom, hogy indítson nekem valamit, lemontolom, azt várok, hogy elinduljon, és kész. Tehát a C-grupokkal erre is figyelnünk kell, vagy erre is lehetőség van figyelni. Szintén a konténereknek az ilyen megerősítési lehetőségeit szolgálják, meg a processzeknek a jogosultságkezét, a capability-k. 2 éve vagy 3 évvel ezelőtt tartottam egy nagyon jó kis előadást, azért mondom, hogy nagyon jó kis előadás, nem azért, mert nem vagyok szerény, ha volnék mire, ugye, ha lenne, hanem mert annó akkor én kaptam a legjobb szavazatdíjat, vagy hát a konferencia legjobb előadása díjat, és abban van egy nagyon részletes rész arra, hogy mik ezek a capability-k. A nagy monolitikus rootjogot kezdetben a Unixokban a root az azt jelentett, hogy a nullás UID. Akinek nullás UID-je volt, mindent csinálhatott. Rájöttek, hogy ez annyira nem frankó, szétszették darabokra, és mondjuk Linuxon most már van 37-38 capability, szétszették az, hogy a rendszer időbeállítása az egy külön capability, a rendszer újraindításához való jog az is egy capability, és így tovább szétdarabolták. És amikor elindítunk egy konténert, akkor jó pár olyan capability-t eldobhatunk, ami egy konténeren belül nem kell. Például a rendszer újraindítása nem egy jó ötlet, ha egy konténerből újra tudják indítani a kinti rendszert. Ez mondjuk egyfajta DOS, ez még nem egy támadás. De mondjuk modulokat ne lehessen betölteni, ne lehessen átállítani a rendszeridőt, ne lehessen átállítani a hálózatot, és így tovább. Tehát egy csomó olyan dolog van, amivel a rendszerünket, a külső host rendszert biztonságosabbá tudjuk tenni, mert a guest, a konténerben futó processzektől elvesszük azokat a fölösleges jogosultságokat, ami az ott valódi működéshez nem szükséges, és csak a támadókat segítenék. Oké, itt van egy kis slide a C3-utokról, de mivel annyira nem állunk jól időbe, ezt majd mindenki elolvassa otthon, megnézi a korábbi előadásomat, sokkal izgalmasabb dolgok jönnek. Namespace-ek. Ugye beszéltünk arról, hogy ők szeparálják, ők szedik szét az alaprendszert úgy, hogy a konténerben futó processzeink azt higgyék, hogy ők egy másik rendszeren futnak. Na most azon kívül, hogy ennyi féle namespace-ünk van, ezeknek vannak tulajdonságaik. C3-utolni lehet hierarchikusan. Be C3-utolok a VAR-ba. Akkor már csak a VAR alatti dolgokat látom. A VAR-ban mondjuk van egy lib könyvtár. Utána be tudok abba is C3-utolni, és így tovább egyre lejjebb tudok C3-utolni. Ezzel hierarchikusan tudom használni a C3-utot. Értelemszerűen, aki a hierarchia tetején van, az a hierarchia alján lévőt látja, de visszafele ez nem igaz. Network namespace izolált, nincsen hierarchikusság, tehát nem lehet olyat csinálni, hogy csinálok két konténert, és az egyik a másik alatt van úgymond hálózatilag. Nem, ez nem értelmezett, izoláltak, teljesen függetlenek a namespace-ek. Ha elindítok két konténert, két külön namespace-ben, akkor azok egymással csak hálózati úton tudnak kommunikálni, nem is lehetne egyébként értelmezni valószínűleg a TCP-IP-ben, meg úgy sehol az ilyen alárendelt hierarchikus hálózati kapcsolatokat. Mount namespace, izolált vagy klónozható, ezt ugorjuk, mert erről tudnék mesélni, de szerintem nem annyira izgalmas. A PID namespace hierarchikus. Ugye meséltem azt, hogy az alaprendszer, egy alap Linux, jó ideje, úgy fut, hogy már amikor bebootol, akkor rögtön egy initial namespace-be bootol be. Elindítunk benne egy konténert, ami használ PID namespace-t, akkor az úgy néz ki, hogy kívülről egy ilyen a PSF, amikor rajzol egy fát, akkor az látszanak benne, de hogy higgyétek nekem, mutatok egy ilyet. Itt nálam fut valószínűleg jó pár konténer, de ha nem, akkor indítunk. Ja, itt van az RR nevű konténerem. Hogyha láttatok már PS kimenetet, akkor elhihetitek nekem, hogy ez itt a LXC start, tehát az elindítása, és azt hiszi magáról, hogy itt futnak a processzek, tehát a PID
rendszerek ugye föntről lefele hierarchikusan látszanak. A külső rendszerem látja a konténerben futó processzeket. Hogyha kiadok egy olyan parancsot, főleg ha kilépek előtte a VI-ból, Elixir attach-sal lehet rácsatlakozni a... Ó, de jó, hogy nem tudom fejből a nevét a konténernek, mert jó ötletnek tartottam dátumot belerakni a nevébe. Főleg, ha nem kapkodok, akkor mi be is tudom írni. Jó, ott vagyunk bent. Most kiadok egy PS-t. Akkor ez a... Az initet mindjárt megpróbálom megkeresni, csak ott van, igen, itt van. Jó, ő azt hiszi magáról, hogy ő az egyes PID, mert jaj, de jó, benn vagyunk egy PID namespace-ben, meg még sok másban is. A konténerünk azt hiszi magáról, hogy ő így fut. Na, nézzük vissza ide. Tehát a PID namespace így hierarchikus, hogy a külső látja a belső nem látja a külsőt, és egyébként, hogyha ugye úgy fogalmazunk, hogy van a szülő, van a gyerek és az unoka namespace, akkor a szülő látja az unokát is, meg a gyerekét is, a gyerek csak az unokát, meg magát látja, és így tovább, tehát így megy lefele a hierarchia. A hostnév namespace izolált, annak se lenne sok értelme, hogy összevonnánk hostnév namespace-eket. Az UID, vagy hát a user namespace, az hierarchikus. Ugye ebből kifolyólag, hogy mondtam, hogy lehetnek ilyen leszármazottak, vagy ilyen unokák, ezt nested virtualizationnek hívják, amikor a virtualizációs megoldáson belül fut még egy virtualizációs megoldás. LXC-vel, vagy hát Linuxos konténerekkel, amíg erőforrásunk van, meg bírjuk követni, végtelen számú leszármazottat csinálhatnánk. Tehát LXC-ben futó, LXC-ben futó, LXC-ben futó, LXC-ben futó, LXC-ben futó, nem tudom én mi, az lehetséges. Tehát ugyanígy a name vagy UID hierarchia az ugyanígy örökölhető, de meg is lehet állítani ezt az öröklődést, ha nem használunk ilyen tulajdonságokat. Szerintem ebbe elég rendesen belementünk, menjünk egy kicsit tovább. Az egy nagyon érdekes dolog, hogy szinte mindent lehet erőforrás csoportokkal korlátozni, kivéve a hálózati sávszélt. CPU, diszket, nem tudom én, mindent lehet vele finoman tűreszelővel kireszelve finoman szabályozni, hálózati sávszélhez TC-t kell használnunk. Aki használt már TC-t, az tudja, hogy az egy szép dolog. Jó, hiányosságok és gyengeségek. A leggyengébb láncszel az a közös kernel. Mindegy, hogy Linuxon vagy min, ha konténer alapú virtualizációt használunk, mindenhol az a legnagyobb probléma, hogy a host kernelünkkel vannak kapcsolatban a virtualizált processzeink. Láttuk azt, hogy a bizonyos területeket lefednek namespace-ekkel, bizonyos területeket nem. Bizonyos namespace-eknek a biztonsága alaposan átgondolt, jól ki van dolgozva, minden területre kiterjed, bizonyos namespace-ek meg ilyen avantgárd, ilyen kicsit így valamit teszünk a képre, pár pöttyöt, úgy nagyjából már látszik, hogy mire gondolt a festő, de a részletekre nem figyelnek. Nagyon sok ilyen problémája van. A virtualizációnak, vagy a konténerizációnak a nagy előnye, hogy úgy is szoktam, hogy lightweight, könnyed, vékony virtualizáció. Mert nincs szinte semmi overhead. Minden benne van az oprendszerben, nem kell spéci virtualizációs megoldás. Azt szoktam mondani, hogy, és most jön a poén, remélem tetszeni fog, hogy a konténer alapú virtualizáció az olyan, mint a testfestett tanga. Hogy egész addig ott van, még azt hisszük, hogy az egy tanga. Tehát, hogy így sok dolog a konténer alapú virtualizációban azért nem kihasznált támadás, mert nem gondoltak még rá, mert azt gondolják, hogy ott a kernel, meg ott a namespace az majd megállít. Hát, aki próbált már áthatolni testfestett tangán, az tudja, hogy az valójában nem akadály. Nagyon fontos, hogyha elütjük, megkapjuk a kernelt, tehát ha kernelben hiba van, egy konténer alapú virtualizáció esetében szinte biztos, hogy mindent visz. Tehát, hogyha a konténeren belül egy exploitot le tud futtatni a támadó az adott kernelünkre, akkor elérte, hogy átvette a rendszer fölött az irányítást. Hogyha visszakanyarodunk még oda arra az ábrára, és most megint visszalapozok egy kicsit, itt a különbség a kettő között, annak ellenére, hogy halvány azért látszik. Itt, hogyha a kernelben exploit van, akkor
elkaptuk a host kernelt. Ott, hogyha probléma van, akkor a guest kernelt fogja kiütni, és közte van még 2-3 réteg, mire lejutna a hostop rendszerig. Tehát ez az egyik nagy hiányosság, ez az ára annak, hogy ennyire könnyed, ennyire vékony ez a virtualizációs megoldás, hogy igazából a szeparációban nagyon sok gyengesége van. Nagyon fontos az, hogy például a procfile rendszer nem teljes egészében egyedi. Ha bemontolunk egy konténerbe egy procfile rendszert, hogyha a PID névteret használjuk is, akkor is egy csomó mindenben közös marad. A PID-ek nem lesznek azok, mert azt láttuk, hogy kívül meg belül máshogy néznek ki a PID-ek. De a procfile rendszer többi része azonos. Hogyha nem fektetünk hangsúlyt arra, hogy megerősítjük ezt a mountot, például úgy, hogy ne lehessen írni bele, vagy ne tüntessünk el mindenféle bánymontos trükkökkel egyes részeit, akkor például ezt meg lehet csinálni, hogy nem tudom, ki hallott már erről a dropcache nevű paraméterről, ki lehet dobni a memóriából azt, amit benyalt a diszkről az operációs rendszer, azért, hogy gyorsítsa. Ez csak egy ilyen fárasztó dolog, de mondjuk egy rendszernek a teljesítményét elég rendesen vissza lehet dobni, hogy mindig diszkről fogja beolvasni, mert a támadó semmi más nem csinál. Folyamatosan azt mondja a kernelnek, hogy dropcache, és ahelyett, hogy a memóriából tudna gyorsan dolgozni, mindig diszkről kell újrakezdenie. Hát Magic Sys Recut használtok? Tudjátok mi az? Mikor lefagy a gép, én arra szoktam használni, hogy ez a gombokat lehet nyomogatni, és akkor még néha reagál, lemontolja a file rendszert, meg elbútol. Erre van egy nagyon jó megoldás, mert nem kell gombokat nyomogatni, megcsinálták egy idő után, hogy elég, hogyha beleehózunk a proc alá bizonyos dolgokat. Ettől rebootol a rendszer, de úgy, hogy tehát mint a reset gomb megnyomásával rebootol a rendszer körülbelül. Ki lehet dumpolni a processzor állapotot, regisztereket, memóriát, milyen threadek futnak, és itt ridolniba lehet montolni a diszket. Nagyon jó kis támadás lehet véghez vinni. Ha a konténeren belül a konténeren belül a procfile rendszer minden eleme írható, akkor a támadó nagyjából azt csinál a külső géppel, amit akar. Az egyik személyes kedvencem egyébként az a sysfile rendszerben van. Ugye mai modern gépeken már több core is található, ezzel a parancssal az összeset kivéve egyet ki lehet kapcsolni. Tehát meg tudom azt csinálni, hogy nekem van 8 processzorom, a konténerben root vagyok, és akkor vicceskedek, és azt mondom, hogy legyen a hostop rendszerem már csak egy. És kikapcsolom, gyakorlatilag ez fizikailag kikapcsolja a processzort. Azért nem tudja azt az egyet kikapcsolni, mert azon fut az op rendszer, azt nem engedi kikapcsolni. Ez is megint egy ilyen teljesítmény elleni DOS támadás lehet. Tehát itt szépen ki lehet kapcsolni a procikat. Ha marad időnk demonstrálni, akkor ezeket majd megmutatom. U-limitek, megint csak hiányosságok. Abból kifolyólag, hogy a konténerben futó dolgaink azok processzek, ugye ez a nap mantrája, hogy az, ami a konténerben fut, az kint is fut gyakorlatilag, mert a kinti kernel számára az ugyanolyan futóprocesz. Ki hallott már az U-limitekről? Nagyon jó. Az U-limitekkel lehet beállítani például azt, hogy egy adott processz hány fájt nyithat meg, hány másodpercig használhatja a CPU-t, mekkora memóriát lokkolhat, és így tovább. Ezek közösek a konténerekben, meg a külső, meg a belső oprendszer, vagy hát futóprocesszek között. Mert ha erre nem figyelünk, akkor hiába van szeparálva úgymond a konténer technológia által a processz a külső laptopon futó Ubuntu-tól, indítok egy fork bombát, vagy egy FD bombát, ami csak annyit sem nyitogatja meg a file descriptorokat, kifuttatja a rendszert a szabad file descriptorokból, és használhatatlanná teszi. Ezek még mindig csak ilyen DOS típusú dolgok, tehát bosszantó, de még nem vette át az uralmat a támadó a rendszer fölött. Ugye, miket tud csinálni az ember fork bombákkal? CPU tud zabálni, meg tudjuk enni, ha kihajtjuk a CPU-t. Ez nem olyan nagy gáz, kivéve ha előtte mondjuk levesszük egyre a CPU-k számát az előző módszerrel, és azt az egyet hajtjuk ki. Meg tudja enni a memóriát, és elkezd sweppelni a rendszer. Amelyik rendszer swepper, annak a latenciája, a válaszideje az megugrik akkor is, hogyha nem miattunk sweppel. A swapping, a memória diszkrelapozása és visszalapozása, az a kernelben egy nagyon magas prioritást élvező funkcionitás. Nem mintha ha alacsonyabb prioritással csinálnánk, akkor nagyobb lenne a user élmény, tehát akinek sweppel a gép, az annak már minden milyen prioritással sweppel. De ugyanezt meg lehet csinálni a user processzekkel és az open file-okkal. Erre sem ad megoldást a C group és a namespace-ek sem. Erre figyelnünk kell, és be kell állítanunk a szükséges
R-limiteket. Igazán fincsi dolgok azok most jönnek. Korábban a 3.7-es kernel előtt volt egy olyan probléma, hogy az audit alrendszert, a kernelnek az audit alrendszerét, azt a konténerekből is lehetett irányítani. Miért volt ez? Az audittal mind, gyakorlatilag, aki ismeri a stresszt, az olyan, mint a kernelt lehetne stresszelni. Hogy meg lehet nézni, hogy melyik fájt nyitja meg, mire nyitja meg, miért nyitja meg, mikor, milyen rendszerhívást, milyen paraméterekkel csinál. Nagyon-nagyon részletesen lehet vele felügyelni egy Linux kernelnek a működését. Semmi más nem kellett a támadónak csinálnia. Fölállított egy olyan audit D szabályt, hogy figyeld azt, hogy nem tudom én, hol vannak írható fájlok, és így tovább, és nagyon sok információt megtudott a konténeren belül, a külső rendszerről, meg a többi konténerről is. Azok hol helyezkednek el, milyen fájlokat nyitnak meg, a fájlok elérési útjából lehet következtetni számos dologra, verziókra, és így tovább. Ezt most már javították. A másik ilyen hiányosság a kernel message buffere, azt ki lehet olvasni a konténeren belül is. Tehát, ha úgy tetszik, az nincsen virtualizálva, nincsen namespace-ekhez kötve. Amíg történik a kernellel, mivel ez közös ugye a process tér miatt, vagy hát az alaprendszer közössége miatt, ezért ki tudjuk olvasni. Ha én támadó vagyok, nagyon sok hasznos dolgot megtudok a DMS-ből. Milyen operációs rendszer fut a verziója kint, mert ugye az belogolja bootolás során. Hogyha keresem a támadási vektort egy buffer overflow-nál, és esik el a kis exploitom, akkor belogolja mindig az offsetet a kernel, hogy sigfault, nem tudom én, ilyen címen, ilyen libbel, és akkor finomabban tudok célozni, mert már írja a címet, hogy na már mindjárt meg lesz, mindjárt nem fog elsigfaultolni, hanem már fut az én kódom, és ez egy jó kis segítség a támadónak. Jó. Érdekessége az LXC-nek, így egyébként a Docker, amit itt most elmondok, az majdnem mindig az a Dockerre is. Azért majdnem, mert a Docker egy jó ideje már nem csak LXC-vel képes virtualizálni, hanem van egy saját libcontainer, nem tudom mi, SO nevű libje, és azon keresztül egy csomó más dolgot is tud csinálni. Tehát tud használni nem csak LXC-t. De ami Linuxon működik és konténer alapú, az ezeket az alaphívásokat hívja, mindegy, hogy LXC-ből hívjuk, vagy libcontainerből, közös az alapjuk. A pivot root az arra való, hogy amikor bebootol a rendszerünk, biztos láttatok már olyat, hogy loading init rd, és így pöttyöz. Akkor egy RAM diskből bootol a gépünk, és abból a RAM diskből indul el, majd amikor megtalálja a fizikai diszket, és betöltött minden hozzá szükséges drivert, akkor átvált arra a diskre, és onnan fut tovább. A pivot rootot erre találták ki, hogy a RAM diskből boot során átvált arra a fizikai diskre, el lehet dobni a RAM disket, és onnantól már ő az új root directory. Ugyanígy a konténerek, amikor bootolnak, akkor ezzel a trükkel érik azt el, hogy már nem a gyökérfájrendszert látják magunknak rootnak, hanem amit megadtunk neki a konténer konfiguráció során, a boot egy pillanatában átváltanak oda. Ez a kis leírás, amit itt láthattok, ez a link, az egy olyan script csokor, vagy tekinthetjük exploitnak is, amivel demonstrálják azt, hogy mivel csak pivot rootot hívnak, és az se jól, ezért ki lehet jutni a konténerből fájrendszer szinten, hogyha rootok vagyunk a konténerbe. Most erről tényleg ne beszéljünk, mert már vagy nem csúszni fogok, vagy nem érünk a végére. Kitörés a sysfile rendszeren keresztül. Hogy lehet kijönni a konténerből? Ha rootok vagyunk, és nincs levédve a sysfile rendszer írása, akkor van egy ilyen cukorkis dolog, ez a kernelnek az udev event helpere. Ez olyan, mint a következő szlájdon szereplő modeprobe. Ha történik valami hardware szinten, vagy az udev szintjén, akkor a kernel meghívja ezt a helpert, amit itt láttok, és az egyébként egy user space-ben futó program lesz. Például, hogyha a fenti módszer szerint beleírjátok ezt a TMP evil helpert, akkor meg fogja csinálni, elindítja a kernel, a külső kernel, a op rendszerünk, a host op rendszerünk kernel, elindítja ezt a programot, mégpedig rootként, és végrehajtja a benne levő dolgokat. Ugye ennek a trükknek az a lényeg, hogy a konténeren belül csináltam egy gonoszságot, de a külső rendszerre vagyok hatással, ezzel a kis trükkel elérem, hogy a helper kapjon egy eventet, egy ilyen null, nem tudom, memória tesztelő eventet, ennek hatására a külső rendszeren lefut a konténerben összelakott kis cukorság. El tudjuk képzelni, hogy nem csak azt tudnánk beleírni a TMP Alma nevű fájlból D-t, hanem létrehozunk felhasználót, nem tudom én, elindítunk szolgáltatásokat, leállítunk bármi, amit akarunk. Ennek analógiájára meg lehet csinálni a procfile rendszeren keresztül is a modeprobe-ot, hogyha le tudjuk cserélni. A modeprobe az arra való, hogyha a kernel érzékeli azt, hogy hó, nincs betöltve a nem tudom én ilyen meg olyan fájrendszer driver, mondjuk a
az ISO-fáj rendszer driverre, akkor már nem úgy van, hogy kézzel be kell tölteni, meg nem tudom, ő észrevesz és automatikusan betölti. Na ezt a mechanizmust, ha úgymond megtámadjuk, akkor csak azt kell elérnem, hogy a kernel úgy érezze, hogy egy drivert be kell tölteni, erre is vannak jó kis trükkök, ha ez sikerül, akkor a külső rendszeren lefut az a kód, amit én a konténeren belül összeraktam. Egy kis elemzés arra, hogy milyen ismert hibák voltak mostanában a konténerekben. Végem van. Még egy picit a szünetből csalunk. Látszik azért, hogy elég csúnya dolgok voltak benne. A 10 a legmagasabb pontszám, az a pápa megölése, ahogy így a, nem tudom, matulát kiolvasott. Olyan magas pontszámú hibával már világbajnok az ember, ami szerintem 6 fölött van, vagy 7 fölött, az meg már igazán durva. Az igazán csúnyák egyébként a user namespace-ben voltak. Erről sajnos már nem fogok tudni mesélni, majd lehet, hogyha bele tudom még szuszakolni magam a követő kiadványba egy utólag, akkor ott leírom ezt, és akkor abban meg fog jelenni. De az a lényeg, hogy ha nagyon röviden össze kéne foglalni a dolgot, az az érzése az embernek a Linuxos namespace-ekkel kapcsolatban, hogy egy kicsit így utólag mindig foltozgatják, és mindig mondják, már kész, már nagyon biztonságos. És akkor jön az, hogy mondjuk nem gondoltak arra, hogy az állományrendszerben definiált fájrendszer capability segítségével is ki lehet törni. Mert te igaz, hogy eldobhatod a capability-ket a konténer indulásakor, nem fogja tudni újraindítani a rendszert. Fankó. De mi van, hogyha a konténeren belül valahogyan trükkösen létre tudok hozni egy fájrendszer capability-n keresztül, visszaadom magamnak azt a capability-t, amit eldobtak. Hát ez működött. Tehát, hogyha létre tudtál hozni fájrendszer szinten egy olyan fájt, aminek volt capability-je, akkor visszaszerezted azt a capability-t, és ki tudtál törni. Tehát ilyen nagyon nem tiszta, nem úgy van, hogy nulláról írtuk, mindenre figyeltünk, itt a checklist, hogy ezeket a paramétereket kell átnézni, és akkor tökéletes lesz a namespace. Most már egyébként nagyjából szerintem ugye a kódnak a 75%-a jó, meg át van nézve biztonságos, de még mindig vannak olyan részek, amik nem teljesen tökéletesek. Hát ebben nem fogunk belemenni, talán csak annyiból érdemes, hogy itt van egy user namespace kitörés, módszer. Ez nagyon röviden annyit csinált, hogy létrehoztak namespace-eket, és a gyerek namespace-be meghekkelték egy kicsit a megfelelő libet, és a visszatérés után az ott maradt, innentől már setuid root volt, és ki lehetett törni, és végre lehetett hajtani a külső rendszeren, amit akarunk. Az összes nagyjából ilyen komolyabb 6 pont fölötti sebezhetőségre, vagy kapott sebezhetőségre vannak publikus exploitok. Itt szeretném megemlíteni Szegedi Miklós nevét, aki nek az egyik kódjára épül ez az exploit. Bár ő egyébként nem ő írta, ő a Fused tartja karban, ha jól emlékszem, és azzal foglalkozik. Jó, védelmi lehetőségek. Hát mindenki használjon védő eszközt. Nagyon röviden, mert tényleg már csak kevés időnk van. A szokásos, abból kifolyólag, hogy ugye, és jön a mantra, hogy a konténerben futó processzek, azok a külső rendszeren is processzek. Minden olyan védelmi megoldást használhatunk és használnunk kell, ami arra van kitalálva, hogy az alap Linux rendszerünket megerősítse. Amivel még tovább lehet egy picit lépni ezen, a konténerek megerősítése, lehetőségünk van arra, hogy userként futtassunk konténert. Tehát a konténer maga a userként indul el, nem rootként. Benn a konténeren belül azt hiszik magukról a processzek, hogy rootok, azzal nincs semmi baj, de ha ki tudnak törni, akkor a külső oprendszer felé ők nem rootok, ők csak ott a gumiszobában azt hiszik magukról, hogy Napóleonok, de kint valójában tudják, hogy ápoltak. Tehát minimalizálni kell a jogosultságokat, nagyon kell figyelni arra, hogy fejben tartsuk azt, hogy a külső rendszerünk, operációs rendszere fut a konténerben is. Abból kifélek, hogy azok ugyanolyan processzek. Ez nem tud szétválni. Néhány érdekesség még, hogy miket érdemes elolvasni, meg milyen pici kis túlok vannak. Amit még érdemes megnézni, és abban nem raktam bele a slideshow-ba, mert éreztem, hogy már ezzel is nehezesen fogok beleférni. Van egy hibrid megoldása az Ubuntu-nak, az LXD. Az egy olyan hibrid megoldás, ami úgy néz ki, hogy van egy hardveres virtualizációs réteg, egy nagyon vékony, egy KVM, és azon belül fut egy LXD-ben, vagy hát egy ilyen Linuxos virtualizációban futó valami. Ez olyan összvér megoldás, tehát a vastag virtualizációt, meg a vékony virtualizációt összelapátolták, és valószínűleg egyébként az előnyei jönnek ki belőle, mert a vastag virtualizáció berak egy plusz olyan réteget, ami ezt a procfile rendszer, SIS és egyéb közös hardware problémát eltünteti, de még mindig elég vékony ahhoz, hogy az LXD-nek a rugalmasságát tudja adni.
Úgyhogy nagyjából én erre gondoltam, ez a mai előadásom vége. Köszönöm szépen a figyelmet, és ha vannak kérdések, akkor szívesen válaszolok rá.